Köszöntök mindenkit! Elmentem egy kis nyári szünetre, de újult erővel tértem vissza, és a legjobb őszi recepteket hoztam. Ilyen lesz a mai is! Itt is vannak szép nagyszemű szilvák, amiket én betettem forró vízbe, hogy könnyebben le tudjam húzni a héjukat. Erre igazából nincsen szükség, csupán azért csinálom, mert én nem bírom elviselni, hogyha valamiben ott égtelenkedik a héj, de ezt a lépést nyugodtan átugorhatjátok. Ha ezzel megvagyok, akkor kameraváltás, mert meg fogjuk főzni. Itt is vagyok, készen vagyok a feldarabolt szilvával, úgyhogy most fogom, belesuttyantom a tálba, és némi cukor, fahéj és rum társaságában 4-5 percig puhára főzöm, hogy szépen leveteresszem, aztán félreteszem pihenni. Kész is vagyok a szilvával, egy kicsit összetördeltem, csak hogy kellemesen folyós legyen, úgyhogy most leveszem a tűzről és hagyom hűlni. Eközben pedig fogok túrót, mascarpone cukrot és vaníliás cukrot, és összekeverem őket, ehhez pedig megy a felvert tejszín. Következő lépésemben nem leszek feltétlenül népszerű, de az angol túró meglehetősen darabos, úgyhogy én most krémesíteni fogom. Addig elmondom, hogy... Na ez volt a története annak, hogy miért élünk Angliában, közben ez jól el is krémesedett, úgyhogy megyünk tovább. Most jön az a rész, amit nem láthattok ti nézők, hogy mit egy szerencsétlen itt állok a tejszínnel, mert nem verődik fel, és nem a reklám helye, de a habfixáló tényleg csodákra képes. El is készült a krém, úgyhogy most történik az, hogy szépen belekeverem a túrós mascarpone és cukros masszába. Ha megoldjunk vele, akkor következhet is az összeállítás. El is készültek a kis szilvás pohárkelyhek. Persze én boros pohárba tettem, mert nincsen kehelypoharam, ehhez szponzorok támogatását várom, hogy tudjak venni egy nagyobb házat, ahol elférnek a kelyhek. Próbáljátok ki, egészségetekre!